Szóval üdvözlünk mindenkit itt a Fashion Talks Hungary podcastjében, és a mostani vendégem Závodi Zsuzsa, a Závodi Ruha márka tervezője, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadod a meghívásomat. Én köszönöm, Sanyi. Sziasztok! Úgyhogy nagyon fontosnak tartom, hogy a divaton belül is egy olyan szegmensről beszéljünk, ami nagyon mai és előremutató, és fontosnak tartom, hogy ezeket a momentumokat, sziasztok, hello, hogy gyertek minél többen a live-ba. És szóval én el is kezdeném akkor az első kérdésem, amit szeretnék tőled megkérdezni, aztán, hogy hogyan kezdted a divattervezést, hogy mi inspirált arra, hogy ezt a pályát válaszd? Hát tulajdonképpen én nem egy régi történet vagyok itt ebben a divat szakmában, hanem viszonylag friss, mert hogy 3 éve kezdtem. Ezt örömmel hallom, szóval itt nyugdíj előtt fél órával. Ez egy példamutató. Nyugdíj előtt fél órával? Máskor már máson gondolkodik. Nekem tulajdonképpen a divattal a kapcsolatom már 30 éves. Igen. Csak akkor még egy másik szférában dolgoztam, még akkor sminkesként, és az első nagyobb lehetőségem az volt, hogy a Luan by Luciának lehettem a személyi sminkese, és akkor már beleláttam, hogy is működik. És beleszerettem. Ezt akartam mondani, hogy ott jött a szerelem szerintem a divattal kapcsolatban. Fantasztikus tervezőnő. És imádtam, hogy a háttérfeladatokat így végig tudom kísérni, bárcsak sminkes, viszont hát így kaptam egy hangulatot ettől, és onnantól, igen, és olyan 20 évesen, mert terveztem magamnak ruhákat, mert soha nem volt jó az, amit igen, és akkor az ott dolgozó, tehát az ottani varrodából néhányan itt segítségemre voltak, és akkor ők megvarták az én elképzeléseimet. És hát ez volt az első ilyen, és akkor utána sokáig dolgoztam a Fiala Gáborral, ő egy nagyszerű fotográfus, és fotózásokra jártunk, hát de ilyen nagyobb volumenű reklámforgatásokra. Régebben azért ezeknek jobban hát régen volt rá pénz. Régen, igen, meg hogy régen valahogy sokkal minőségibbek voltak ezek a produkciók is, tehát hát hogy akármi, mert hogy ugye komoly szakemberek voltak, tehát nem volt annyira úgymond felhívulva, hogy most manapság most mindenki ez akar lenni, az akar lenni, de hogy itt jött az első input, hogy te a divatban akarsz mozogni és csinálni. Igen. Na egyébként hallgatom tovább, mert itt még nincsen vége ennek az első de nincs, és egyébként amit te így felvetettél, hogy régen mi volt más, meg régen nagy reklámkampányokra nagyon sok pénzt fizettek ki. Analógra dolgoztak, nem az volt, mint ami van most, hogy kevesebb a pénz, és tulajdonképpen szinte mindegy, hogy ki csinálja. Igen. Csak legyen meg. Igen, és akkor nekem tulajdonképpen akkor, amikor megszületett a Marci, és kicsit felhígult ez a szakma, akkor utána így kerestem magam, mert nem tudtam, hogy mi lesz a következő opció, mert láttam, hogy egyre jobb sminkesek vannak, a sminkesek a barátnőim, és láttam, hogy milyen nagy tehetségek, és valahogy nem éreztem magaménak. És kerestem az utamat, és valahogy úgy hozta a sors, hogy a Demeter Ricsinél én lettem az üzletvezető, így a nagy keresgélésben, és akkor megint itt találtam magam a divatban, láttam ugye, hogy folyik a munka, amit egyszerűen imádtam, és az alkotás folyamatban, igen, tehát ugye ez a... Igen, és jött egy ilyen akkora csattanó, mert megkeresett egy sportruházati cég, akinek a tulajdonosa a Molnár Kata, és megkeresett egy kollab ajánlattal, és ő még nem sejtette, hogy ezáltal ő nekem egy hivatást ad, nem munkát, hanem hivatást, és egy olyan szerelmet,
Én most tudtam kiteljesedni nyugdíj előtt. Nagyon érdekes, hogy ezt így mondod, mert hogy nekem ez már régebben megfogalmazódott a fejemben, hogy olyan jó stílusod van. Tényleg? Mert az Köszönöm. egész családnak, ugye a férjednek, Köszönöm. a fiadnak, tehát hogy úgy Tényleg nagyon jól rendben esik. van ugye a dizájn, köszönöm, és hogy én azon csodálkoztam, hogy most jöttél úgymond erre a felismerésre, tehát jó, most nem most, hanem hogy Igen. egy-két évvel ezelőtt. Igen, ez így van, de Szóval én régóta is ezt gondoltam rólad, hogy neked tervezni kell, mert De aranyos neked vagy, tök köszönöm. jó egyedi stílusod van, tehát a saját ötleteidet valósítod meg. hát Mert vagy te, mert hogy ez vagy te valósítod meg az én ötleteim. mert hogy ez egy ilyen bizonyos érettség kell ahhoz, hogy olyat adjunk a világnak, ami tök egyedi. Hát Mert ha a hogy- világ föl van rá készülve. Ha a világ föl van rá készülve. Értem. És a következő kérdés, amit szeretnék kérdezni, hogy mikor jöttél ki az első kollekcióddal, vagy hogyan, és milyen volt a fogadtatása, hogyan élted meg? Hát, az első kollekció már 3 évvel ezelőtt jött ki, de az akkor ugye kollapként, tehát ezzel a gyártócéggel. Értem. Akkor És- az még egy ilyen tesztüzem volt. Az egy tesztüzem volt, meg nagyon klassz volt, hogy a gyártási folyamatokban részt tudtam úgy venni, hogy én meg ezt így nem láttam, hogy ez hogy működik. Akkor, amikor tulajdonképpen kapsz egy hófehér anyagot, és az álmod megvalósul, a végkifejleti. Ott van a szűzvászon. Szűzvászon. Tehát, hogy abból mit hozunk Igen. ki, ugye? De hát te is fested, sok esetben, Sok ha nem esetben. pont fekete. Hát helyek közel, de hogy ennek több értelme van, hogy festeni a vászon, szóval, de hogy sok mindent én találok ki, és hogy én printelem az anyagot. Igen, Igazából igen, ezt igen. értjük ez alatt, mert azt gondolom, hogyha annál jobb kombináció nincsen, mint hogy mi kitaláljuk a mintáját, kitaláljuk, akkor az, hogy az milyen anyagon fog a legjobban működni, az a Igen. print, hogy Tehát ez mi- nagyon hosszú tehát, hogy a kísérletezés. kísérletés, igen, ez egy Igen. kísérletezési folyamat, szóval ez nem úgy van, hogy kitalálunk valamit, puf, megcsináljuk, mert lehet, hogy azt utána, sőt több esetben szerintem továbbfejlesztjük. Mert Igen. hogy jó, oké, most megnéztem ezen az anyagon, hogyan működik, meg hát hogy a printeknek is, hogy mennyiféle technikája Igen. van, úgyhogy Hát meg testen hogy néz ki? igen, Az, amit te printelsz. igen, az hogyan fog működni, Igen. az mennyire elasztikus anyagra, mi az anyag összetétele, szóval nagyon sok apró összetevője van Igen. ennek, amit a hétköznapi emberek nem is tudnak, csak azt hiszik, ha csak bemennek a boltba, Igen. aztán leakasztanak valamit, nem? Igen. És sok esetben azt sem tudják, hogy ez az egyedi készítés miért ilyen költséges. Tehát, hogy mi a árban a különbség egy Zara meg közöttük. Igen. Na, nagyon jó helyen vagyunk, úgyhogy légy szíves, fejtsd ki ezt nekem bővebben, mert hogy igazából én, tehát ezt már egy picit így beszéltünk, ugye így Igen. privátban erről, de hogy ebben is megegyezik a véleményünk. Igen. Mert hogy nagyon fontos az emberek tudtára adni, hogy bizonyos ruhadarab miért kerül annyiba, mint egy most idézőjelesen egy normál, egyszerű pamutpóló például. Igen. Tehát, hogy Hát a tesztüzemmód már önmagában drága, tehát amikor az anyagokat keresed, én tudom, mit mondanék, hogy ez az egész, amit mi csinálunk, ez egy drága játék. tulajdonképpen Ez játék. egy drága játék. Ez a mi játszóterünk. Igen. De valami csodálatos játszótér, nem? Hát igen, mert hogy ugye az önkifejezés a Igen. legjobb módja, úgymond, meg hát, és hát igen. Na, nézzünk egy picit, hogy kérlek titeket, osszátok csak a live-ot, hogy minél többen lássák ezt a beszélgetést. Na, szóval kérlek azt fejtsd ki akkor, hogy ugye, mert hogy mi minőségi anyagokból dolgozunk, szerintem 99%-ban, mert mondjuk az 1% az meg mondjuk tök jól nézett ki, de mondjuk nem kell
100%-os gyapjúnak lennie mindennek, szóval. De hogy De a varrást hogy bírja? a varrást, és utána úgymond a viselés, tehát hogy az a gyakorlatban hogyan fog történni, mert hogy ugye nem azt, hogy az emberek sem tudják, hogy mondjuk teljesen más az, mint amikor a szabászasztalon húzzuk a vonalakat, mint amikor elkészül egy ruha, és azt meg ugye próbáljuk ugye az adott emberre, ugye hölgyre. És ugye mindenki És más. Igen, mindenki más testalkat, Igen. tehát a testünkön ugye nincsenek egyenes vonalak, ugye, úgyhogy ez is egy ilyen jó kis játék, mert hogy tulajdonképpen én is van, hogy mondjuk elkészítek egy új ruhadarabot, mondjuk legyen egy ing, de mondjuk lehet, hogy azt többször bevarrom a részletek miatt, amire arra a tökéletes pontra eljutok, hogy na azt mondom, hogy na igen, ez most itt tökéletes, perfekt, Igen. mert hogy ugye a forma, ugye a szabás minta, hogy ott az a lelke az egésznek a Ez így ruhakészítésnek. van. És hát, hogy De még előtte egyébként, tehát a hófehér anyaghoz kell nekünk egy grafikus is. Tehát még azt se hagyjuk ki. hát igen, grafikus, akkor utána, hogy hol fogjuk azt megprintelni. Bizony. Úgyhogy azért ez egy több dolognak az összetevője. És Viszont bocsánat, hogyha printről beszélünk, akkor szerintem a legcsodálatosabb, hogyha printtel dolgozol, de akkor ezt utána reprodukálni tudod bármeddig, így van. mert hogyha hengerbe megveszel egy anyagot, akkor abból csak annyi van, amennyit megvettél, vagy esetleg, hogyha utánpótlásért mész. Hát De igen. ez meg örökre Hát reprodukálható. igen. Persze, hogyha nem cserélnek a nyomdában gépet, nem? Igen. A Színek esetében. Másik része, amit még akartam kicsit, hogy jobban tárgyaljuk ki, mert hogy mi tulajdonképpen a slow fashion-t képviseljük. Tehát, hogy mert ugye a fast fashion, ugye én megértem, hogyha valakinek például nem adatik meg, hogy mondjuk egy picit drágább ruhára tudjon költeni, hanem bemegy valahova, megveszi olcsón a pólót, jó, fölveszi egyszer, kétszer, többször mondjuk úgyse akarja fölvenni, szóval igazából én megértem ezt a részét is. De hát mi értékeket teremtünk, tehát hogy mi ugye ezáltal drágább anyagokat használunk, drágább technológiákhoz nyúlunk, mert hogy a mi ruháinkat mindig úgy vegyék ki a ruhatárból, a szekrényből, hogy ez a kedvenc szívünk darabja. Igen, és ebből kevés van. És ebből van kevés, Igen. és mert hogy tulajdonképpen azért... Mármint nem a szívünk darabjából, hanem az olyan ruhadarabokból, amik Igen. ilyen image darabok, Igen. úgymond, mert hogy egyrészt ugye a ruhaipar azért elég szennyező, akár így a földre tekintve, tehát így és hogy tulajdonképpen, hogy ne gyártsunk szemetet, hanem olyan Ez a legfontosabb, olyat igen. gyártsunk, amit többször viselnek, és hogy ne az legyen, hogy egy-két viselés után megy majd valakinek, vagy valahova Vagy elkalódik. inkább szemét. Igen. Bár a vintage Igen. sokat segít. Mondjuk én szeretem a vintage Én is. darabokat, mert egyébként, hogy így megnézed egy-két vintage darab, hogy az hogy van megvarva. Igen. Tehát azért lehet még 30 év után is viselni, mert az nagyon szuperül meg van varva, és kiszabva, és minden. Igen. Szóval Egyébként amit én még hozzátennék, hogy amivel mi még extrábbak vagyunk vizuálisan, az az, hogy nekem a kombinálhatóság nagyon fontos az én ruháim kapcsán. Tehát az, hogy tudom ugyanazzal a Abszolút mintával igazad van. elkészíteni az overallt, mint amilyen mintával elkészítem a kabátot, és ez meg hozzá táskát, és ez egy kész komplet szett. és ez egy kész komplet szett. Igen. És akkor mondják az utcán, nézd a nénit, egyforma minden Az a ruhadarab furcsa, rajta. hogyha passzol Igen. minden, nem? Tehát Magyarországon ez a furcsa, passzol Igen. minden. De hát kell hozzá magánság, merészség, ami itthon lehet, hogy talán még kicsit óvatosan lábújhegyen megy, de azért van bennem remény.
Szóval a következő kérdésem pedig az, hogy kiknek tervezel, vagy hol látod szívesen a ruhákat, kikkel látod szívesen a ruhákat, szóval itt légy szíves, próbáld a meghatár. Igen, de... Aki ragyog és élvezi. Mert az fontos, tudod, amikor felveszik a ruhát, és látod a szemükön azt az örömet, hogy tényleg megtalálták önmagukat, Igen, és a saját egyediségüket. De azért én nagyon boldog voltam akkor, amikor színpadon volt a ruhám, vagy a Miss World Hungary-n lehetett visszalátni. Tényleg a Tehát tavaly. ez a tavain, igen, a Mokamusz. Igen, az valami csodás volt. De mindentől függetlenül tényleg az egyik legnagyobb öröm, amikor a vásárlóid szemén látod, hogy boldogok. Teljesen egyetértek, igen, tehát hogy akkor én azt mondom így magamban is, hogy nagyon ezért érdemes csinálni. Persze. Mert hogy amit mi megalkotunk, azt hogyan fogadják, hogy mennyire így látod rajta, amikor így próbálgatja magát a tükörben. Igen, és csillog a szemed. Csillog, és azt mondja, hogy fú, de jól nézek ki, és igen, ez én vagyok. Igen. Mert hogy nagyon fontos az, hogy ne azért öltözködjünk úgy, mert hogy majd a szomszéd mit fog szólni, Ja, hanem hát azért, mert első de mondjuk ezt te könnyen mondod. magunknak akarunk örömet szerezni Igen. ezzel, nem? Szóval, Igen. hogy ugye ezek a Mondjuk külsőségek. belénk van valahogy, belénk kitatódott, hogy soha nem érdekel az, hogy mit szólnak, de valahogy, ha valakit olyan komplett egységként, tehát látod a lelkét, meg az öltözékét, hogy harmóniában van, akkor nem hiszem, hogy a megítélés rossz. Nem? Hát itt ugye Magyarországon azért egy kicsit így óvatosabbak hát mondjuk az én esetemben úgymond a férfiak öltözködése, mert hogyha már egy kicsit valaki így extrában öltözködik, azt így megszólják, vagy egy kicsit valaki különlegesebb az átlag. Tényleg? Hát, Én egyébként ezt a megszólást képzeld el, én soha nem. Nem, mert te nő vagy. De nem Tehát jött velünk nem. szemben, nekem a férjem is extrán öltözik. Igen. De nem Ora érdekes, de ellenére. mondjuk, ja, azért velem kapcsolatban azért voltak Na, mit vettél akkor érdekes. föl? Mert mit? Akkor, amikor megszóltak. Ja, Vagy csak hát úgy figyelj, globál? ha egyszerű ruhában is jövök mondjuk az utcán, akkor is előfordulhat, hogy valaki jó, hogy fordul utána, vagy akkor is nem. Aztán közben csak egy sima fekete szedben vagyok, szóval Na, ez a szerintem kisugárzás inkább ez a volt. kisugárzás Igen. van ez a... Hála Istennek, hogy van. Így van, igen, inkább ez legyen, mint hogy ne legyen, nem? Vagy hogy keresgélj magad. Ja, igen, egyáltalán. És hogy az a következő kérdésem, Zsuzsa, hogy te hogy látod a magyar divatot? Hogyan öltözködnek a magyar férfiak, magyar nők? Kérlek, erre adjál választ, hogy kíváncsi vagyok a véleményedre. Hát hála Istennek körülöttünk hasonló ízlésű barátok vannak, mint amilyenek vagyunk mi. Hát én szeretek bennük gyönyörködni. De hogy úgy nagy átlagban, ha nézed, hát a merészség az még hiányzik. De ennek azért több oka lehet. Tehát lehet a munkahelyi kötöttség. Munkahelyi kötöttség, lehet az, hogy sajnos nincs rá pénz, vagy nincs rá ötlet, vagy egyáltalán nincsen. Tehát az ő baráti körükben az nem Nem sír. kell megszólni azt, akinek megmondjuk. Ja, legyél büszke, ha hogy megszólnak. nézhetjük ebből a szemszögből is, Nem. persze, de mondjuk azért egy szerencsésebb helyzetben vagy, Mert? Tehát így mert hogy a ti baráti körötök, szóval azok szintén ilyen extrábbak, tehát akár így a művész világban, Hát, a általában zenei igen. szférában, hogy ott azért extrában öltözködnek Hát ott az muszáj emberek. merni, meg Hát muszáj persze, kiállni. igen. És arra is nagyon büszke vagyok, hogyha viselik színpadon a ruhámat, mert azért oda nem túl sok. De amúgy, Nem, hogyha a megnézel színpad, most, a ez színpad- se túl sok. Szerintem tök extra is, hogy Extra, de nem sok. Néha több, Igen. a kevesebb a több, úgymond. És hát én is most azért gondolkoztam rajta, hogy na mondom, akkor melyik, mert hogy tudtam, hogy De feketébe nagyon jössz. csinos
vagy. de hogy akkor egy kicsi kontraszt akkor legyen így közöttünk. Úgyhogy tessék csak osztani a live-ot, hogy minél több emberhez eljusson ez a beszélgetés. Úgyhogy gyertek, kövessetek be a Zavodi oldalt is. Nagyon köszönöm. Úgyhogy, Az se baj, hogyha mert Instán. Instán is, itt a TikTokon is, mindenhol, minden platformon. Úgyhogy gyertek, osszátok a live-ot, légy szíves. Szóval visszatérve, hogy ugye a magyar embereknek tulajdonképpen hogy egy ilyen kicsit ilyen, tehát nem kicsit azért, hogy eléggé konzervatívak, hogy nagy átlagban. Tehát, hogy most, hogyha Milánóban egy férfi felöltözik ízlésesen, szépen, úgymond divatosan, akkor ott azt mondják, hogy ó, Mário, de jól nézel ki. Igen. Hol vetted ezt a cipőt, ami rajtad van? És hogy, tehát nem az van, hogy... Hát ott más a mert divat. hogy Igen. egy kicsit azt is gondolom, hogy irigyek az emberek. Jó, mondjuk azért ez persze az egy Nagyon világra nehéz. is Igen. lehet ezt érteni, de hogy így itthon így még jobban, mert hogy pontosan azért, mert ők nem tudnak úgy kinézni, vagy nem, Hát nem itt- vetik fel, és akkor inkább, ó, te ilyen vagy, te olyan vagy. Hát Tudod, itt két a nemű kérdés van, hovatartozásra igen. értem. Hát, De ez az ő véleményük, úgyhogy ezt igen, igazából itt tartsák. szerintem, igen, itt hát egy szomorú országba születtünk, tehát itt nem annyira Ez nagyon jól megfogalmazott, nem annyira menő boldognak lenni, de Szia azért- Bogi! Hát vége. Végre megérkezett, ja. Hello! Vége van a műsornak a tévében, és mindenki jön a mi live-unkat nézni. Ja. Nagyon helyes. De meg a Köszi. Aurelio még van. De hát ő szerintem amúgy is nézheti. Ja. Na minden esetre, Na. hogy azt akartam még kérdezni, hogy és így a karriered során, most mondjuk így, Ez alatt hogy a 3 év alatt. ez alatt a 3 év alatt mi volt az a momentum, ami legjobban feldobta a napodat, vagy melengedte a Nekem ez szívedet? az összes Vagy mi a legnagyobb napom. sikered ebben? Hát Vagy, de igazából azért ki kell emelni azért egyet. Szóval, mindjárt kiemelem, de a legnagyobb sikerem az, hogy tényleg megtaláltam a hivatásomat, ami nekem a szerelmem, ami leköti a nappalokat, az éjszakákat, mert éjszaka se tudok másra gondolni. Mhm. Szegény férj. Na jó, azért még rá, igen. De tehát mindezen túl, mondjuk a Harvard Bazár, az nem. Igen? Igen. Nagyon komoly. Ja. Arra Láttam nagyon is büszke, arra nagyon büszke TikTokon, meg vagyok. az Instán. Igen. Igen, abszolút. Igen, az nagyon, nagyon Mert hogy- szuper volt. A Miss World is jó volt, Mhm. de minden megkeresés fantasztikus. És tulajdonképpen amikor a kollabunk volt, ez alatt a másfél év alatt, hát a tévéműsorok nagy részében ott voltak a ruháink. Mhm. És táncosokon, És most ott vannak a ruháid. énekeseken. Most, Most, hogy egy kicsit így freelance-eltél, hát, most mennyire megmondom vannak őszintén, amikor egy gyártócég melletted van, és a megfinanszírozása a ruháknak, Mhm. az teljesen más, Mhm. mint amikor tudod, egyedül vagy, és Igen. ez óriási befektetés. Tehát ahhoz, hogy mondjuk a Majka produkcióban 8 táncos fel tudjál öltöztetni, azt ketten könnyebben meg tudjuk csinálni, mint én egyedül. Mhm. Na, Értem. büszke vagyok egyébként mindenre, de nem biztos, hogy nekem ez lesz az utam. Mhm. Szóval annyira ne haladjunk előre, mert ez lesz az utolsó kérdés. Ne! Aztán nincsen vége a beszélgetésnek, csak így amiket ugye én összeállítottam magamnak, hogy na tulajdonképpen, hogy mi az álmod, hogy hol látod a márkádat 5 év múlva. Hát én nem nagyon szoktam álmodozni. Nem? Elég baj. De azért van, Én lefekszel és nem manifestet, semmit fel kell nem, csak tudod. rövid És távon, hülyeskedek, rövid hülyeskedek. távon, rövid távon gondolkodom. Álmodni is csak szabás mintákról.
De hát, hogyha valamit szeretnék, mondjuk 20 évesen sem álmodtam azt, hogy egyszer majd így 50 évesen lesz egy divatmárkám. Nem gondoltam volna, persze. Én szeretek lépésről lépésre haladni, de hogyha így nagyon kéne álmodnom, akkor azért nekem már hiányzik egy fashion show, nem? Egy fashion show, mert az még nem Meg egy jó üzlet. Figyelj, ez Amit nagyon témánál vagyunk, mert hogy tulajdonképpen minden tervezőnek ez az álma, hogy divatbemutatókat szervezzen, csináljon, és legyen fizikai üzlet. Mert hogy a mi esetünkben is nagyon fontos, hogy ezeket a ruhákat, ezeket meg kell boltban fizikailag nézni, tapogatni, megnézni, hogy van megcsinálva. Tehát, hogy különben nem fog webshopon kifizetni senki. Fog, csak az a jó, hogyha kéz a kézben van webshop is, ugye online értékesítés, meg van fizikai is. Igen, meg látják a kivitelezést, tehát látják a minőséget, a minőségi anyagválasztást, a minőségi szabásvonalakat, a minőségi kiegészítőket. Na, akkor arra válaszolj nekem, légy szíves, hogy régen milyen sok olyan üzlet volt Pesten, ahol divattervezők, mint például a Berlin Store, hogy a divattervezőknek a ruháit hogy árulják, mert hogy most is mennyien bezártak. Igen, most is van, csak más minőségben. Csak más minőségben. Más minőségben. Melyik akkor mondjál egyet-kettőt? Hát, most így nem tudom a neve, Margit. De az ilyen meg van a Irányi utcában valami. Irányi utcában? Igen. Láttam, csak nem tudom, mert nem, szerintem ez már pár éve van. De olyan, mint amire mi gondolunk, Na, igen. olyan nincs. Na, akkor itt van a pont, hogy keresünk befektetőket? Befektetőket is keresünk, de azt nem hiszem, hogy a TikTokról fogjuk megtalálni. De mert hogy a pandémia alatt, hogy milyen sokan kezdőknek, vagy akik most tanulnak, hát el kell kezdeni ruhákat csinálni, szóval elmenni méteráruba, venni anyagot és megalkotni azt, amit kitaláltál. Na de majd mindjárt jövünk ide is a kérdések szekcióba. De te tudsz varni amúgy? Hobbi bűvész Dorina. Ő biztos. Biztos, hogy jó kézügyessége van egyébként. Na minden esetre tök jó, mert hogy végzős, divatszabó, hát ez szuper. Na hát akkor van fogalmat, hogy áll össze egy ruhadarab, úgyhogy hát bele kell kezdeni, ki kell alakuljon az embernek a stílusa szerintem, és hát hogy türelem, mert ugye mondjuk rám nem annyira jellemző, hogy annyira türelmes lennék, mert kitalálok valamit, akkor adj uram, de rögtön kérem a dolgokat. Na, visszatérve még az üzletekre, mert hogy a pandémia alatt, hogy milyen sok olyan üzlet bezárt, ahová relevánsak lennének a mi ruháink, így minőségben, meg dizájnban is egyáltalán, meg hát lokációra, szóval nyilván nem Újpestre akarunk boltot nyitni, hanem csak a belváros legfrekventáltabb helyei. Máshol nem is éri meg a kis mellék utcákba szerintem, de hát jó, szóval akkor az válaszod, akkor hogy divatbemutatókat csinálni, és hogy majd üzletben lehessen látni a ruhákat. Hát hosszú távon mindenképp. Hosszú távon. Rövid távon már egy fotózásnak örülnék, hogyha egy hónapon belül lenne. Mert azért ez is nagy dolog ám, tehát hogy nekünk muszáj még mindazon túl, hogy elkészülnek a ruhák, az egészhez még tartozik egy plusz marketing, ami ugye egy fotózással kezdődik, modell, sminkes, fodrász, jó fotós, jó retus. Így van, és akkor ugye itt nincsen
a munkának úgymond, mert hogy még elkészül a fotó, tehát utána nem az van, hogy a fotós odaadja a fotókat, hogy jó tessék, itt van, szóval nem azokat még utómunkázni kell, ami azért még hetek is, mire ténylegesen megkapjuk az aktuális kollekciónkról a fotózást, amit utána mi tudunk posztolni a social médiában. Hát meg a posztfotók még külön. Igen, de és olyanokat azokat... szoktál? Posztfotót szoktál? Mármint, hogy ilyen Tudod, csak termékfotó, ja, csak... ami olyan, mint hogyha rajta hát lenne igen, valaki. majd csinálok, de most egyelőre nem. Nekem jó Még nem. posztfotósom. Na majd ezt megbeszéljük majd az adás után. Viszont az, hogy ugye ennek még oké, megvannak a képek, ugye azokat még fel kell tölteni a weboldalra, mindent elnevezni. Hát még a webshop is, Mármint a webshopra, inkább így értem pontosabban. Úgyhogy van itt meló azért. van itt meló ezzel, igen. Mert mindjárt az emberek kell csak, haza. mert az emberek csak a végeredményt látják, és akkor ugye látják. Igen, hogy mi kerül egy ruhába. Ennyire sokba. Ja. Egy ruhán ennyire sokba. Igen. Szóval Nagyon ez összetett munkánk nagyon-nagyon komplikált, összetett. Hú, de így van, fáradtak sok. vagyunk. Most fáradtak vagyunk? Én nem Annyi vagyok munkánk fáradt. van. Nem. Szóval akkor játszunk egy olyan Zsuzsa, hogy én kérdezek, mondok ilyen divattervező márkákat, és akkor Igen. mindig mondanod kell egyet, de hogyha jön egy kedvenced, akkor azt kell mondanod. Majd és akkor mondom, azt hogy mi mondod legyen a végig. vége. Remélem beletrafálok, hogy mi lesz a vége. Jó, Szerintem mondom az tudom. elsőt. Prada vagy Dolce Gabbana? Dolce? Dolce Gabbana vagy Armani? Dolce? Dolce Gabbana vagy Christian Dior? Dior. Dior nagyon helyes. Oké. Dior vagy Lagerfeld? Dior. Dior vagy Maison Margiela? Dior. Érdekes, nem? Hogy merre fog kiukadni. Oké. Dior vagy Miu Miu? Hát Dior. Dior marad. Oké. Dior vagy Vivienne Westwood? Most meg foglak lepni, nem? Hogy Vivienne Westwood. Igen, az Te is azt egy nagy választod el? kedvencem. Egyébként nekem is egy nagy kedvencem. Szerintem a egy isteni Westwood. fazonok, Igen, nem? igen. Jó öreg punk. Ja, legalább van punk bennünk nőci, valami nem? közös. Oké, akkor Vivienne Westwood vagy Alexander McQueen? Na ez most Vivienne most Westwood. Maradjon a Vivienne Westwood. Igen, nekem szerintem nagyon is. tetszik. Maradjon. Oké, akkor te vagy a Vivienne Westwood girl. Tényleg? Nem, ez egyébként a TikTokon Van az egy bennünk ilyen játék. hasonlóság. Igen. Igen, van benne őrültség, az biztos. Feltűnt, hogy sokat tiktokozol. TikTokban. Ja, TikTokban sokat TikTokban. tiktokozunk, nem? Ja, úgyhogy most kicsit közelebb Hogy elment az jövünk. idő? Nagyon elment az idő, úgyhogy most válaszolunk a kérdéseitekre. Úgyhogy kérdezzetek nyugodtan Zsuzsától is, tőlem is, divatról beszélgetünk éppen. Hello, Ati! Szia, Ati! Úgyhogy kérdezzetek nyugodtan Zsuzsától is. Egyébként ő női ruhákat csinál, ez egy a saját gyártmánya, az a kabát, ami rajta van. Hello! Úgyhogy Így legalább jobban látszik el. igen, Ezt már úgy is láttátok a el. szegecsek, meg a igen, nagyon kis komoly kabát. Olyan aprólékosan összerakott gyönyörű darab. Szóval ezt nem a szarából szalajtottuk. Na, úgyhogy várjuk a kérdéseket, Hát nincs. úgyhogy majd lesz. Köszi Jaj, szépen! köszi. Na, látod? Nagyon szupi.
Ja, egyébként egyenként van kiszegecselve. Aha, Így de én meghagytam egyébként, nézd meg, így a galléron, hogy itt látszik, mert hogyha fölhajtod, Az is akkor meg, olyan persze, az alja a szép, szegecse. hogy meg van díszítve. Igen. Igen, de itt belül, tudod, csak a belső felén. Apró részletek, amúgy. Igen, a legfontosabb. Igen, a részletekben rejlik a lényeg. Úgyhogy hamarosan vége lesz a live-nak. Miből inspirálódunk? Zsuzsa? Én az álmaimból, de egyébként nagyon sokszor. Nem, és nem. Te a Nagyon művészetből, meg Hát- az irodalomból, a Hát én versekből. például, igen, van egy olyan kollekció, Hello. 75-ös születésű vagyok, Hello Adrián, hello. és valamit kerestem, ami a 75-höz így nagyon passzol, meg hozzám is, és akkor így lett a szonett, a 75. szonett, Shakespeare, Fitzabó Lőrinc, az Aztán. vagy nekem mintesnek a kenyér, és tavaszi zápor fűszere a földnek, és az van ráírva a ruháimra. Ilyen szép. Nagyon szép, Nem? igen. Szóval, hogy ebből is, hogy az Igen, érzés, művészetből, igen, a művészetből. mély érzésű dolgokból, szóval amikor ugye ezt láttam, ezt az alkotásodat, akkor is Nagyon ugyanezt szép, fogalmazott igen. meg bennem, hogy ezt nem valahol láttad, hanem ez a saját Ez ötleted, belülről, más, ez igen, belülről igen. jött. Meg tehát a műveltség, Igen. ugye az olvasottság, tehát ugye És tudod, mi még az extra rajta? Van rajta egy chip, és hogyha odaérinted a telefonodat, akkor az NFT chip, akkor Aha, kidobja megszólal megszólal a költemény Latinovics. megszólal a ruha. Tolmácsolásában. Megszólal a ruha. Zsuzsa ilyen Olyan alkotásokat gyönyörű a csinál. ruha, hogy megszólal. Köszönjük szépen. Köszi Dorina. És meg hogy ez ilyen millió hangszóró is van ebbe az Nem, a telefonod maga a Ja, hangszóró. Aha, a telefonodat Szóval már- értem most már, odaérinted, ez és az akkor NFT chip, úgy, ez, igen, ez NFC. Vagy NFC. Bocsánat, Igen. bocsánat, én félre mondtam. És valami Igen. csodás, nem? Főleg, hogy Latinovics. Igen. Mondja. Szia Szabi! Na, valaki meghívott egy társházigazgás Az mit adásra, jelent egyébként? de ezt most nem tudjuk, majd lesz olyan is, amikor majd talán beengedünk valakit. Úgyhogy... Szia Szabi! Sziasztok! Szia! Na nézd, még milyen sok lájkot kaptunk, már 20 000 lájkot kaptunk. Azt a- Szívesként, úgyhogy ugye ez ilyen Nagyon kedvesek rövid vagytok, idő nagyon alatt, ez nagyon köszönjük. szuper. Igen. Úgyhogy kövessétek be a Zsuzsa oldalát is, mielőtt ezt elfelejteném mondani, itt a Závadi oldalt a TikTokon, és hát ugye az Instagramot is. Igen, mert nekem hogy, az Insta az erősebb az a helyzet. igen, én is Bocsánat. próbálom külön választani, ugye, hogy ne egyforma tartalmakat osszunk meg, vagy osszak meg az Instán és a Bocsánat. TikTokon. Úgyhogy mind a kettő platformon gyertek és kövessetek be, Instagramon is, és itt a TikTokon is, Závodi Zsuzsát is, Závodi, így megtaláljátok. Nagyon köszönöm. És úgyhogy kérdezzetek nyugodtan. Bogi, de aranyos vagy, Igen, aki én is szívecskét látom. küldesz. Igen, Nagyon nyomja cuki vagy, rendületlenül. köszi. Puszilunk, Bogi. Lehet, hogy ő adott 20 000, nem? Micsoda? Ezt most annyira nem olvasom be, Jó, de de elmondod. persze. Jó. Hát ja. Igen, úgyhogy nyugodtan kérdezzetek bátran, akár divattal kapcsolatosan, vagy hogy mit hol lehet Tényleg, és mivel elérni. készülsz? Melyik Mostanság. az új Mostanság. Aha. kollekcióval? Hallod, ez jó, hogy kérdezed, hanem tökre elfelejtettem. Egyébként most készültem el az új kollekciómmal, Essence, ez a neve a legújabb kollekciómnak. És hétfőn lesz a V Budapest Hotelben az új kollekciómnak a prezentációja. Úgyhogy, de hát oda elég limitált a
félőhely, úgyhogy a vendégeket meghívtam, akiket szerettem volna. Köszönöm. Hát nagyon szívű, de úgyhogy nagyon különleges az új kollekció, mert hogy tulajdonképpen ilyen válogatott régi anyagokból dolgoztam, amit így az évek alatt gyűjtöttem, és akkor gondoltam, hogy na majd, hogyha lesz időm rá megcsinálni, hogy mennyire szuper lesz, úgyhogy most ez így meg is valósult. Úgyhogy megtekinthetitek az egész kollekciót az én Instagramomon, és hát itt a TikTokon is egy ilyen diavetítős videót szerkesztettem össze. De ez már az, nem? Amiket mostanában kitesztel. Hát pedig nem szoktam tejet inni egyáltalán. Ez a legújabb persze, amiket most amit mostanában posztoltad, aha. Így van, és ez hát szuper. ugye a V-hotelben. Hogy vagytok, Zsuzsi? Puszi, Matyi. Puszi. Hogy... Kösz jól! Ja, köszönjük szépen a moderátornak itt a hülye kérdéseket, azt így kiszűri, ami egy kicsit személyeskedő. Persze, hogy volt, mindig van. Úgyhogy, na, Maja 75 is csatlakozott. Szia, Maja! Hello, Kata! Hello! Úgyhogy kérdezzetek nyugodtan. Zsuzsától is. Úgy elrepült ez az egy. Nagyon elrepült ez az egy óra. Igazad volt. Igen. Úgyhogy az a terv, hogy bemutatót kell csinálni az elkövetkezendő időkben, és hát, hogy ugye a szép egyedi dolgokat terjeszteni minél szélesebb körben, főleg itt Magyarországon. Szia, Kata! Hello! Szóval... Igen, szuper ez lenne. ráférne a magyar közönségre, hogy egy kicsit így rebootolni így az embereket, tehát így a hozzáállást az öltözködéshez, a divathoz, mert hogy én nekem ez egy ilyen, nem is az, hogy álmom, csak hogy az, hogy így, hogy jobbá tenni így az embereket, meg hogy a mi alkotásunkkal jobbá, boldogabbá tenni az embereket, úgymond a világot. Igen, ez fontosabb. Mert hogy ez szerintem egy nagyon jó hát, Kata. Na, majd mindjárt megbeszéljük, jó? Mert egy pici fényképből nem látom egyáltalán. De hogy ennek az egésznek még ez a szépsége, hogy ugye mi adunk abból a tehetségből, amit mi kaptunk, meg ami kialakult bennünk. Tehát ugye ez egy folyamat, tehát most jó, persze valahol el kell kezdeni, de most nekem 18 évesen én sem olyan ruhákat csináltam, mint amiket most például. Szóval, hogy, igen, hogy érik a lélek. Hogy érik a lélek, igen, ez egy nagyon jó megfogalmazás. Igen. És hogy ebből... De a vásárlóid se 18 évesek, nem? Hát nem, igazad van. Úgyhogy ők is tiszta Mácsi, hogy együtt öregsztünk. hogy... Szia, Kata! Oké. Úgyhogy puszillak, Kata. Ja, úgyhogy csak így tovább azt tudom ajánlani mindkettőnknek, mindannyiunknak, így van. És hogy, mert azt régebben, hogy például most ugye említetted, hogy a Harper's Bazaarban jelentek meg a ruháid, és hogy ez mennyire nagyszerű, mert hogy régebben a print volt nagyon erős, mielőtt ugye bejött ez az internet őrület, és hogy nekem is, hogy milyen sok magazinban jelentek meg ruháim, és hát ugye azokban az editoriálok, ugye a fotózások, ugye azok marha nagy dolgok voltak. Nagyon. Ugye az ilyen 90-es évek eleje, közepe, vége, 2000-es évek. Na igen, csak úgy ugye jött ugye az internet, akkor ugye
Tehát az elmúlt 10 évben hát a print magazinoknak szerintem a 90, majdnem, hogy csak szerintem egy 95%-a megszűnt. Mert Képzeld, hogy- nekem meg a print az álmom. Bár Na ez online az igazi. az exkluzív. Viszont online, meg hát hogy tudnál elérni ilyen mennyiségű embert? Hogy online vagy? Nem, vagy hát a printen nem tudsz Printen elérni, nem. viszont ez exkluzív, az más. Régebben igen. Igen. Csak hogy mennyire Mert régen csak megváltozott a az világ. volt. Mennyire Igen. De megváltozott. így online tiéd az egész világ. Csak rajtunk Pontosan. múlik a manifestáción, a szerencsén, nem, hogy mivé leszünk. Hogy meddig tud eljutni Igen. a hírünk, nem? Igen. Mondhatni ezt. Igen. Úgyhogy, na igen. Tudod, mi az na, érdekes? és Az, hogy a töretlen a kitartás, nem? Tehát, hogy jöhet bármi, de annyira szenvedéllyel szeretjük azt, amit csinálunk, hogy töretlen a kitartás. És Igen. szerintem ez meghozza a gyümölcsét el. Tehát, hogy ki a sikeres például zenész? Ki a sikeres művész? Hát attól Az, függ. aki nem hagyja abba. Igen. Aki csinálja Akinek a végig. kitartása Tehát van. igen, mert hogy egyrészt... Most nem azért akarom mondani, de sokszor a tehetség az nem Most- annyira fontos, mint a kitartás. Ezt nem magunk miatt mondom. Mhm. Na jó, ez egy másik Sokszor. sornak a témája Sokszor. lehetne. Igen, sokszor. De hogy tulajdonképpen azért jó azért ez az internet korszak, mert hogy tulajdonképpen a tehetség azért utat ér magának. Igen. És itt hogy nincsenek nem nincsen olyan lokációhoz kötve, hogy na akkor csak Magyarországon, csak ugye, de ez nyilván ez egy egyértelmű látásmód most, Igen, amit csak mondok. annál nagyobb is az zaj. Ja, de nem baj, hogy legyen zaj, hogy legyen minél színesebb a világ, nem? Igen. Mert hogy tulajdonképpen nem vagyunk egyformák, most az a jó, hogy egyedülállóan mindannyiunk egy üdes színfoltja a világnak, a palettának, igen. a divatvilágnak, ugye? Igen. Úgyhogy Csodálatos életünk van. Már most irigylem így van, magunkat. így van, és hogy hálásnak kell lenni akkor is, Nagyon hogyha nem menő. egyszerű az élet, Hát de úgymond. figyelj, Ugye? nincs értéke annak, ami egyszerű. Annak nincs. Csak amilyen Annak nem megdolgozol. gondolják, igen, Nem. hogy akkor azt hiszik, hogy az, ugye. Jó, úgyhogy hamarosan befejezzük most a TikTok live-ot, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és néztétek a live-ot, és küldtétek a sok szívet. Úgyhogy ne felejtjétek, hogy jelentkezni fogok jövő héten, ugyanebben az időben, kedden 9-től 10-ig. A vendégemet még nem jelentem be, de én már tudom, hogy kit fogok meghívni. Úgyhogy várlak titeket jövő héten, kedden, ugyanebben az időpontban, TikTok Live-ban, a Fashion Talks Hungary-ben, 9 órától 10 óráig. Úgyhogy Edinka, szia puszi. Edinka! Így a végére sikerült becsatlakoznia, nem? Lehet, hogy De remélem azért belehallgatott egyet-kettőt, úgyhogy nagy másodperc. De majd úgyis vissza tudjátok Igen, de nézni, várjál, hogyha lemaradtatok valamiről.